Mehet? Igen. Sziasztok, ez itt Hello Prága, Csehországba utazók YouTube csatornája. Érdekességek, látnivalók magyaroktól, magyaroknak innen Csehországból. A mai videónkban a Károly hídról lesz szó. De nem a Károly híd legendáiról, nem is a történelméről fogunk beszélni, hanem arról a Károly hídról, amely kitűnő helyszín, filmforgatások alkalmával is. Látni fogjátok, hogy akciófilmeket, horrorfilmeket, fantasztikus filmeket, indiai Bollywood filmeket, zenei videóklipeket és reklámfilmeket is készítettek már itt. Menjünk? Menjünk! Egyértelműen az egyik leghíresebb és legsikeresebb film, amit a Károly hídon is forgattak, az a Mission Impossible, avagy a Lehetetlen küldetés, a főszerepben Tom Cruise-zal. A film készítői nagyon szerencsések voltak, mert éppen felújítás alatt volt a Károly híd környéke a kisoldalon, így még arra is engedélyt kaptak, hogy a hídról látható Kampa-szigeten felrobbantsanak egy autót. Egy másik klasszikus film a Spider-Man, a Pókember, amit nyugodtan mondhatjuk, szerencsére itt a Károly hídon is forgattak, még 2019-ben. A filmben Spider-Man osztálytársaival egy kéthetes európai körúton vesz részt, és így jutnak el Prágába is. A film kitűnő reklám volt Prágának, hiszen csak a filmet beharangozó trailert egyetlen egy nap alatt 132 millióan nézték meg. Én vagyok Pókember, és nagyon elszúrtam. A Van Helsing című filmet még 2004-ben forgatták. És ami érdekes, Prága, a Károly híd és környéke, mint a középkori Budapest szerepel a filmben. A Budapesten valóban nincsen több mint 600 éves híd, amúgy a Párizsban játszódó jeleneteket is itt Prágában forgatták, ha már itt voltak. Holnap lesz minden szentek előestére. Lesz egy csodálatos állarcos bál. A következő film a Triple X, amit 2002-ben készítettek. Sajnos a film még elkészülte előtt bekerült a hírekbe, ugyanis egy halálos kaszkadőrbaleset történt a film készítése közben. Pont itt a Moldva folyónál, de nem a Károly hídnál. A film egy tipikus amerikai akciófilm, amiben a főhősnek, Van Dieselnek sikerül megmenteni a világot, és nem utolsó sorban, szerencsére sikerül nem felrobbantani a Károly hidat. A 80-as évek híres horrorfilmje az Omen 2006-os újraforgatásának a helyszíne is volt a Károly híd. Most nem Tom Cruise fut fel a jellegzetes lépcsőn a Károly hídra, hanem az a pap, és mivel horrorfilmről van szó, biztosak lehetünk benne, hogy hamarosan valami nagyon csúnya dolog fog történni. Pontosan a prágai várban levő Szent Pitus katedrálisnál. A Zuhanás című filmben is kap a Károly híd egy rövid szerepet. Akik eddig kételkedtek benne, most beláthatják, lehet tényleg érdemes korán hajnalban egyszer felkelni és átsétálni úgy a Károly hídon, hogy nincsenek rajta turisták. A Lovagregény című film 2001-ben egy sikeres kísérlet volt, hogyan keveredjen a középkor és a jelenkor. A cselekmény a középkorban játszódik, azonban a film zenéje már modern. A film a Károly hídat egy kicsit érdekes módon mutatja be, nem is lehet nagyon ráismerni, és ráadásul nem is Prága, hanem egy Londonba vezető hídként szerepel a filmben. A következő két film, amit bemutatunk, nem valószínű, hogy ismerősek lesznek, hiszen az egyik, a Rockstar című Bollywood film az indiai közönségnek készült. A film Prágában játszódik, és így nem is hiányozhat belőle a Károly híd sem. Becslések szerint több mint 100 millióan ismerhették meg Prágát a film által, és adhatott ötletet, mint leendő úti cél a tehetősebb indiaiaknak. 2019-ben a Covid-járvány előtt Indiából több mint 100 000 turista érkezett Prágába. Viszont még ennél is sokkal többen, közel 400 000-en érkeztek Szöulból, Dél-Koreából.
Ennek az is lehetett az oka, hogy a dél-koreai tévé egy egész sorozatot szentelt Prágának, aminek címe Lovers in Prague, vagyis Szerelmesek Prágában. És közben elérkeztünk a részhez, ahol azon zenei videóklipeket mutatjuk be nektek, amiket a Károly hídon is forgattak. Az Inexis együttes videóklipje volt az első, amit a Károly hídon filmeztek még jóval a rendszerváltás előtt. És hogy mennyire nem dolgozhattak szabadon a zenészek, az látszik, hiszen a rendőrök, akik vigyázták a rendet, még a videóklipbe is bekerültek. A Linkin Park Nem című videoklipjét, ami a Károly hídon is játszódik, már több mint 2 milliárdan látták a YouTube-on. Ő pedig már Prince, aki a Somewhere Here on Earth című számának videoklipjét készítette, ugyancsak a Károly hídon. És itt van még egy videóklip, ami 2005-ben készült a Károly hídon. Az előadó pedig Kanye West. A videóklipekről pedig ugorjunk a reklámokra, és megint Ázsiába, karácsonyi telefonreklám Prágából. A Károly híd nem jó úgy, ahogy van, meg kell egy kicsit változtatni, a szobrokat le kell varázsolni róla, és utána már minden rendben is lesz. Forma 1-es reklám a középkori Károly hídon. Semmi sem lehetetlen, és miért is ne? Reklám nem csak a Forma 1-nek, de Prágának is. A képek magukért beszélnek. De nem csak a motorsport, de mint láthatjátok, a jóga népszerűsítésére is használható a Károly híd és környéke. Reméljük ezzel a rövid videóval sikerült kedvet csinálni egy prágai csehországi kiránduláshoz, vagy azok, akik már voltak, és már néhányszor átsétáltak a Károly hídon, örömmel gondolnak vissza a videó látván a Prágában eltöltött kellemes napokra. Ennyit már a Károly hídról és a filmkészítésről. Ha tetszett ez a videó, iratkozzatok fel erre a csatornára. Lájkoljátok és oszlátok meg a ismerőseitekkel. Ha pedig magyar nyelvű idegenvezetést szeretnétek Prágában vagy Csehországban, a lenti linken rendelhettek. Sziasztok! Ahoj! Na jó, ez jó volt.